Köszönöm szépen, kezdét csokolom, jó napot kívánok, köszönöm szépen az érdeklődést. Most ért véget Kovászna megye tanácsának az idei, vagy a mostani ciklusban a második ülése. Tulajdonképpen ezen a tanácsülésen kiegészítettük és teljessé vált a tanács, 30 tanácsos plusz megyei tanács elnöke. Ez azt jelenti, röviden el szeretném ismételni, ez azt jelenti, hogy a 30 tanácsosból 22 RMDSZ-es, 3 Penelé, 3 PSZD és 2 Auros tanácsos van ebben a ciklusban. Az RMDSZ frakció velem együtt 23 főt jelent. Ez százalékban 74,2% az RMDSZ-t illeti meg. Ami még újdonság az, hogy az RMDSZ frakcióban a 23 tagból 10 új tanácsos van, vagyis 43%-ban megújult a mi frakciónk. Összesen 4 nő, ez 17%-ot jelent, ez magasabb, mint az elmúlt időszakban lévő tanácsok esetében. 7 olyan fiatal van, akik 35 éven aluliak, ez 30%-át jelenti a mi frakciónknak. Ami még újdonság, az nyilván, hogy látható is, hiszen két alelnököt választotta a mai plénum, és első alkalommal van női alelnöke Kovászna megye tanácsának. Legalábbis amióta megalakult 1992 óta, első alkalommal női alelnök van, kommunista időszakot nem ismerem, de azt szerintem nem egy ilyen logikában szervezett időszak volt, és az azt megelőző régi időszakban sem volt női vezetője, vagy a vezetőségben női tag a vármegyék életében, vagy a főispánságok korában. Úgyhogy nagy tisztelettel és szeretettel fogadjuk, üdvözöljük Kondor Ágota tanárnőt, aki az egyik alelnök, a másik alelnök pedig Henning László. Kondor Ágota gyakorlatilag alapító tagja az RMDSZ Sepsiszentgyörgyi nőszervezetének. Gondolom, hogy nem egy ismeretlen személy, főleg nem Sepsiszentgyörgyön, Székely Miklós Kollégium egykori igazgatónője, a Lápusz program rendkívül népszerű program ötletadója, kezdeményezője, és kezdeményezője a Sepsiszentgyörgyi 60 plusz programnak is többek között. Henning László alelnök úr régi új harcostárs, ő tulajdonképpen a nyugodt, kiszámítható tartó pillére a megyei önkormányzati, nem csak hivatalnak, az egész rendszernek, hiszen itt nem egy hivatalról van szó, hanem egy egész nagy rendszerről. Valószínű kevesen tudják, hogy ma reggel 9 órakor egész pontosan 1936 fő dolgozott a megyei önkormányzatnál, és a hozzátartozó több mint 13 intézményben, intézmények és cégek sokaságában nálunk, úgyhogy ez egy egész nagy hivatali rendszer. Ilyen szempontból nyilván arra gondoltunk, és azért alakult így a vezetősége és a megyei önkormányzatnak, már egyrészt egy kipróbált harcostársal, Henning Lászlóval a stabilitás, illetve a működés rendszerét szeretnénk továbbvinni. Nyilván azokat a fejlesztési kérdéseket is, amelynek kezdeményezésében és lebonyolításában kivette a részét Henning alelnök úr. Erről gondolom, hogy ő fog bővebben beszélni, de mindenképpen megemlítek legalább 3 nagyot. Egyrészt az erdővidéki úthálózat kitalálását, elindítását és finalizálását. Nyilván nem egy egyszemélyes munka, hiszen itt, ha úgy tetszik, akkor harmadik alelnökként itt kellene ülnie, de éppen szabadságon van Kovács Ödön megyemenedzser, akivel szintén köttem a szerződést, és hát nyilván a terepi munkák nagy része az nála van. Második nagyon fontos kérdés az út és a híd mellett az egészségügyi rendszer kérdése, a megyei kórház és a hozzátartozó fejlesztések, ügye, sürgősségi osztály, tüdőkórház, belgyógyászat kérdése, és
építkezésben szintén annyira fontos a Calvin téren lévő, például speciális iskolánk most már a végéhez közeledik. És hát így térünk át a másik alelnök személyére, hogy miért került a választás Kondor Ágottára, hiszen ő nem egy technikai szakember, hanem éppen azt szeretnénk az elkövetkező időszakban, hogy mindazokat az intézményeket, amit az elmúlt időszakban építettünk, vagy most fogunk befejezni, egy minőségi tartalommal is tudjuk feltölteni. Tehát nem csak a beiktatáskor, a múlt héten is említettem, hogy nem csak azt szeretnénk, hogy utat, hidat, kórházat építsünk, nem csak azt szeretnénk, hogy intézményeket hozzunk létre, hanem jobb minőségi szolgáltatást tudjunk biztosítani, feltölteni tartalommal. Gyakorlatilag a minőségi ugrás az elkövetkező 4 év egyik legnagyobb kihívása, hiszen ha ennél a példánál maradunk, hogy speciális iskola, akkor azt látjuk, hogy az országon a legkorszerűbb intézményt hoztuk létre, néhány héten, hónapon belül át is tudjuk adni a használatba, viszont nem azt szeretnénk folytatni, ami 2-3 évvel ezelőtt, vagy 2-3 évtizeddel ezelőtt volt, hanem minőségi szolgáltatást szeretnénk nyújtani, akár egy speciális oktatást igénylő gyerekek számára létrehozott intézményben. De ez nyilván sokkal bővebb, hiszen látjuk azt, hogy a szociális háló szövése, mindazok az intézmények, amelyek hozzánk tartoznak, és amelyek korábban kevésbé voltak látványosak. Mert hát nyilván, hogy a leglátványosabb az, hogyha hidat építünk, vagy aszfaltozunk, mert mindig ez a leglátványosabb, az emberek is ezt látják. Mint hogy kiderült, ezt is tudunk csinálni. De van egy olyan sor feladat, amely egyrészt törvény adta feladatunk, amely kevésbé látványos, másrészt meg nem csak törvény adta, hanem lelki kötelességünk is. Az árva gyerekekkel való foglalkozás, a speciális oktatást igénylő gyerekekkel való foglalkozás, az elesetteknek segítségnyújtás. Gyakorlatilag, hogyha egy gyűjtő fogalmat szeretnék használni, akkor azt mondom, hogy a gondoskodó önkormányzat feladata. Most ez a gondoskodás, ez nem csak egy paragrafus, vagy nem csak egy törvény, vagy az adta kötelesség, hanem azt gondolom, és azt érezzük mindannyian, hogy ez egy emberi, lelki, emberi kötődés és feladat egyaránt. Tehát ilyen szempontból a gondoskodó önkormányzat minőségi szolgáltatás az a gondolatkör, amelyet Kondor Ágottával fogunk kiteljesíteni. És nyilván, hogy az intézményeink között, vagy a megyei önkormányzathoz tartozó intézmények és más intézmények kapcsolatának a kialakítása, megerősítése. Mert nyilván vannak olyan feladatok, amelyeket sem az állam, sem az önkormányzatok nem tudnak elvégezni maradéktalanul. Itt van például az otthoni idős és beteg gondozás rendszer, és éppen ezért más intézményekkel való együttműködésünk, azok tevékenységének az anyagi finanszírozása, vagy részfinanszírozása egy olyan feladat, amely bár a törvény vékonyan említi, de mi, amikor támogatást kell nyújtanunk, akkor a ceruzánk vastagon fog, és ez így is fog történni az elkövetkező időszakban. Mert valószínű, hogy kevesen tudják, hogy a megyében több intézmény, elsősorban a Caritas, a Diakónia, a Vöröskereszt olyan hálózatot működtetnek, ami otthoni idős és beteg gondozást jelent, ahol szinte napi rendszerességgel a megyékben 1500-1600 idős és beteg embert érnek el szinte napi rendszerességgel. És ez nem csak egy medikális tevékenység, hanem egy szociomedikális tevékenység. Ami azt jelenti, hogy nem csak az van, hogy az idős rászoruló vagy beteg embereknek kiszámolják otthon a dobozból a gyógyszert, hanem ellátnak olyan szociális tevékenységet, amely szükséges ahhoz, hogy az életüket könnyebbé tudják tenni. De ott van az árva gyerekekről való gondoskodás, a rászorulókról való gondoskodás, a fogyatékkal élőkről való gondoskodás, mind olyan szféra, amely nem túl látványos, nem szoktuk mindig piedesztálra emelni, viszont azt gondoljuk, hogy rendkívül fontos, hogy ez a rendszer, vagy a rendszerünknek, a megyénknek, az emberi életünknek ez az oldala is
erőteljesebb legyen, és ezen belül a szolgáltatások minősége jobb legyen. De úgy ide tartozik nyilván az egyházakkal való, tehát én az imént említettem, hogy egyházi szervezetekről van szó többnyire, akik végzik ezt a munkát, de ide tartozik aztán más intézményekkel való kapcsolatrendszer, akár oktatási szférában, akár másban. Na hát egy kicsit belelendültem én is, de hát adjunk szót másnak is. Ágota, parancsoljon. Köszönöm szépen. Én először is meg szeretném köszönni, hogy a csapattagja lehetek. Úgy érzem, hogy egy megtiszteltetés, és ugyanakkor egy nagy kihívás is a szakmai életemben, hiszen azok a területek, ahol dolgozni vagy működni fogok, nagyon-nagyon közel állnak hozzám. Több mint 30 éve pedagógusi pályán és 20-nál is több, hogy a szociális szférában dolgozom, így belelátok azoknak a célcsoportoknak az életébe, amit itt elnök úr is említett, akár az idős gondozásról beszélünk, akár a gyerekek, vagy fogyatékkal élők, és sorolhatnám. És valóban az elmúlt időben óriási fejlesztések történtek, ami az egészségügyet, a szociális intézményhálózatot jelenti itt Kovászna megyében, és hogy ezeket az intézményeket tartalommal feltölteni, programokat kezdeményezni, egyáltalán a célcsoportnak kedvező életfeltételeket, minőségi életfeltételeket megteremteni. Erről beszéltünk elnök úrral, hogy ez lenne a feladatköröm, és én ezt nagyon szívesen vállalom, mert azok a célcsoportok, azok az emberek, akik ebben az élethelyzetben vannak, bizony sokszor szorulnak arra, hogy jobban rájuk figyeljünk. Elég, ha csak arra gondolunk, hogy kb. 2050-re minden 5. lakos, akár Kovászna megyében, Szentgyörgyön biztos, 60 év fölött lesz, akkor látjuk azt, hogy egy elidősödő társadalom, ami magával hordozza azt is, hogy azokra az idősekre oda kell figyelni, akik magányosak, akik betegek. Nagyon jó hálózata van a gondozó civil kezdeményezéseknek, a Diakónia, a Vöröskereszt, a Máltai Szeretetszolgálat, de hogy az ők tevékenységüket is összehangoltabbá tenni, vagy esetleg, ha vannak olyan vidékek, vagy olyan helyek, ahol éppen ez nincs még megszervezve, és nyilván ehhez különféle támogatásokat is hozzárendelni. Ez biztos, hogy nagyon fontos, és hogy mindenképpen egy szintlépés az megyei önkormányzat számára. Ugyanígy a gyerekeknek, ugyanígy a speciális nevelési igényű gyerekeknek ez is egy olyan csoport, ahol maximális odafigyelést igényel ez a gyerekcsoport, és tudjuk azt, hogy a gyerekcsoport mellett ott vannak a szülők, akik napi 24 órában ezekkel a problémákkal küszködnek, és hogy egy olyan lehetőségnek a megteremtése, amit most a nagyon szépen felújított speciális iskola fog hozni, azt hiszem, hogy könnyíteni fog nem csak a gyerekek, hanem a szülőknek az életén is. Célkitűzésünk az, és erről beszéltünk elnök úrral is, hogy minőségi ugrás, tartalmilag megtölteni azokat a szociális intézményeket, egészségügyi intézményeket, ráfigyelve az itt dolgozók lelki egészségére is, hiszen tudjuk, hogy ez a terület az, ahol a legkönnyebben ki lehet égni, hiszen ez a terület is azok közé tartozik, ahol a saját személyiségükkel dolgoznak az itt tevékenykedők. Úgy gondoljuk, hogy ez maximális ráfigyelést. Én egy ilyen munka mellett köteleződtem el, úgy érzem, hogy szívem, lelkem bele tudom ebbe tenni, és remélem, hogy amikor majd visszatekintünk a tevékenységünkre, akkor
megelégedéssel tudunk visszatekinteni. Köszönöm szépen. Amikor a múlt héten az 5. mandátum eskületételre készültem, akkor számba vettem, hogy mégis 16 év alatt mi minden történt. Azt gondolom, hogy maradéktalanul nem is lehetne mind felsorolni, és túlzás nélkül állíthatunk, hogy Henning László nélkül nem is tudtuk volna megvalósítani. Nyilván ez nem egy egyszemélyes, sőt nem is kétszemélyes munka, nyilván ez egy egész intézmény, és úgy alakítottuk, úgy alakult, hát nem alakult, mert alakítottuk az intézményünk derékhadát is, és a tevékenységünket is, hogy hosszú a sor, de még egyszer aláhúzom, túlzás nélkül állítható, hogy Henning László nélkül ezt nem lehetett volna megtenni. Úgyhogy nagy köszönettel tartozom az eddigi munkájáért, és főleg azért, hogy vállalta, hogy tovább is együtt tudunk dolgozni. Tiéd szó. Köszönöm szépen, elnök úr. Az elnök úr említette, hogy tényleg a speciális iskolával kezdték Ágota, és folytatta a speciális iskolával. Ha visszaemlékszem, mikor még Oldszemen volt a régi speciális iskolának jó része, tehát onnan kell kiinduljunk. Tehát most eljutottunk oda, hogy egy gyönyörű épület, pár hónap átadjuk, de ennek van egy komoly története, ami hosszú évek alatt jutottunk el sok-sok munkával, hogy az a tény, hogy láttuk az oldszemi helyzeteket, teljesen nyilvánvaló volt, hogy azt nem tudjuk olyan szintre emelni, amit elvárnak most egy speciális iskolától. Elég nehéz volt azt is megértetni, hogy két intézményt, az oldszemi intézményt és a Sepsiszentgyörgyi intézményt összevonjuk. Behoztuk a Sepsiszentgyörgyre az oldszemi gyerekeket, majd láttuk azt, hogy ez a megoldás is akkor teljesedik ki, hogyha egy új intézményt és egy új épületbe kerülnek, és tényleg most eljutottunk oda, hogy talán egy pár hónap múlva, hát szerénységnek mondhatni, országszinten azért sokan nézhetik, hogy milyen szerű iskola lesz itt Sepsiszentgyörgyön. És akkor jön a következő lépés, ami Ágotának a feladata, hogy a humán erőforrás, a minőségi ugrás. Mert sokszor mondtuk elnök úrral, hogy jó, építünk, teszünk, veszünk, de úgy őszintén, és nem csak ezen a területen, a speciális iskola területén, ez ugyanúgy érvényes egészségügy területén, más területen is, hogy végül is kell egy minőségi ugrás, ami a humán erőforrást illeti. És talán az átképzés, továbbképzés, ezek mind olyan szerű dolgok, ahol kell továbbá lépni. Sok minden, tehát elnök úr említette az erdővidéki úthálózatot, tényleg ott is mindig mondtam, hogy egy ilyen Európai Uniós nagy projekt kérdés az mindig 10 évi gondolkodás. Ha most visszagondolok arra is, hogyha már így kezdtem, hogy ez a bizonyos Kovászna megye, Brassó megyei útszakasz a Hatodon keresztül, az első ötlet a Mikóifalusi hídtól indult, míg utána gondolkoztunk, hogy hát jó lenne effektív Málnás fürdőt is belevenni, akkor egyúttal, hát Európai Uniós pénz volt lehetőség, volt tervezési, pályázási lehetőség, akkor miért ne csináljuk úgy. És most, ha oda megyünk, lassaskán mindjárt a híd is kész van, és mondhatni fel fog teljesen újulni Málnás fürdő is. És ez egy akkori, lehet 10 éves ezelőtti döntésünk. Egészségügy. Arról is egy ilyen visszaemlékezéssel szeretnék példálozni, mikor egy felszerelést vittünk, azt hiszem, a szemészetre. Ugyanígy újságíró köré kérdezték, hogy de most már mikor fejezik be ezt a sok munkát itt a kórháznál. És teljesen véletlenszerűen kicsúszott a szájmon, hogy soha. Ezt igen. Mindenki csak úgy néz, hogy mi az, hogy soha. Igen. És azóta is folyamatosan újul a kórházunk. És pályázat hátán, most is mindjárt befejezzük a sürgősséginek a felújítását, a belgyógyászat még mindig épül, a tüdőkórház az idén remélhetőleg befejeződik, de már
meglévő pályázatok indulnak, úgyhogy továbbá is kell újítani. Mert úgy érzem, akkor lesz minőségi ugrás a kórházba is, hogyha mind technikailag, mind építészetileg, persze aztán a humán erőforrást is beleértve, az folyamatosan kell újítani. Jelenben pillanatilag ennyi. Köszönöm. Kérdés, felvetés, hogyha van, arra megpróbálunk szívesen válaszolni. Igen, például hogy lehet a minőségi javulást elérni a kórházban, nem technikára gondolok, humán erőforrás? Egy kórház 3 részből áll, én egyszerűsítem a kérdést, a kórház 3 részből áll. Egyrészt van a fizikai épület, másrészt a kórház felszerelése, és a harmadik pedig az emberanyag kérdése. Nyilván, hogy megyei önkormányzat elsősorban az első 2-t tudja megvalósítani. Azért van a kórháznak egy menedzsmentje, aminek van menedzsere, van orvosigazgató, ápolásigazgató, gazdasági igazgató. A kórház egyébként az egyik legnagyobb üzem a megyében, jó értelemben vett időzőjelzett üzem, 960 alkalmazott körül oszcillál mindig az alkalmazottak száma. Nagy a mozgás egyébként. Az elmúlt 10 évben több mint 100 orvos jött vagy ment a kórház környékén. Ilyen szempontból viszonylag nehéz. Viszont azt látjuk, mindezzel azt látjuk, hogy fizikailag és szakmailag a kórház az elmúlt 10 évben, a Kovászna megyei sürgősségi kórház az elmúlt 10 évben jó irányba halad, rengeteget dolgoztunk, most is egy építőtele, ez nem is fog befejeződni mostanában, már kezdődik a következő, megnyert pályázatunk kormányzati pénzből fog épülni a járóbeteg gondozó bővítése és egy stroke központ kialakítása. Tehát ez az egyik befejeződik, kezdődik a másik, viszont én azt gondolom, hogy normális is, nem is tud az egyik a másik nélkül, hiszen egyrészt fejlődik a technológia, a technika, felszerelések tekintetében is, és bővül a kínálat, tehát a megyei önkormányzatunk kórházának a kínálata. A kérdés lényegét tekintve dolgozzunk rajta, foglalkozunk vele. Az tagadhatatlan, hogy ebben a kérdésben is van előrelépés. Viszont ami 15-20 évvel ezelőtt elromlott, azt egy rettenetes nehéz kijavítani, és miért ne ismernénk ezt, miért ne ismernénk be. Volt a megyei kórháznak egy nagyon erős hullámvölgye jó 15 évvel ezelőtt. 10 éve vettük át, 10-12 éve vettük át a megyei kórházat az államtól. Azóta jó gazdái vagyunk, de nehéz ebből a hullámvölgyből kievickélni maradéktalanul. Kétségtelen, hogy nyilván összehasonlítva a megye vagy az ország más megyei kórházaival, azért, hogy mondjam, a felső negyedében vagyunk egészen biztos. Én is jártam még más megyei kórházakban, más megyékben. Viszont az is igaz, hogy nem más kórházhoz kell hasonlítsuk, hanem a saját igényeinkhez akarjuk ezt hasonlítani. Ezért is fontos ott is a minőségi szolgáltatás hozzáállás kérdésének a javítása, de ezt nem tudjuk innen menedzselni, ezt a kórházon belül kell és fogják menedzselni. Erre vonatkozólag nem csak a kórház menedzsmentjével, hanem a szakszervezettel is egyrészt folyamatosan kapcsolatban állunk. Először is a fennálló problémákat próbáljuk orvosolni. Tehát az olyan problémákat orvosoltuk, mert ez már a múlt idő, mint az elmaradt vakációs jegyek kiadása, ami szintén egy hangulati kérdés is egyben. Vagy most éppen legutóbb a kórház által felhalmozott adósság rendezése. És ezt nem azért halmozta fel a kórházunk, mert rossz volt a menedzsment, hanem azért, mert a Covid idején kormányhatározattal a Kovászna megyei sürgősségi kórházat Brassó megyének egy háttér Covid kórházában minősítették egy sürgősségi kormányrendelettel, amelynek az is a része volt, hogy a felmerülő pluszköltségeket megtéríti a kormány. És azt nem térítette meg a kormány, és egy hatalmas nagy adósság halmozódott fel, amelynek a rendezését a Covid óta most sikerült. Ezelőtt 10 perccel írtam alá azt az elnöki rendelkezést, hogy 7,6 millió lejt sikerült
kormánytól végre ennyi idő után megszerezni, hogy rendezzük az ezelőtt 4 évvel keletkezett adósság halmaz. Csak mondom, hogy milyen összefüggések vannak a hangulat kérdéséhez. Mert mindaddig, amíg egy menedzsmentben látszik az, hogy hatalmas lyukak vannak, pénzügyi lyukak vannak, mindaddig, amíg az alkalmazottak azt érzik, hogy nem csak a törvényes, hanem az elvárható javadalmazás vagy bónuszok azok nincsenek kielégítve, addig a hangulat sem tud változni. Na, tehát szép lassan ezeket a dolgokat, amelyeket hangulat fokozó vagy irányító tényezők, ezeket megoldottuk, mondhatom múlt időben, akkor elkezd kiteljesedni az, amiről beszélünk. Igen, értem a kérdést, sokszor ütköztünk, nagyon sok akár az egészségügyi rendszerünkben dolgozók, akár pedig betegek vagy volt betegek, akik meggyógyultak, elmondják a jót is és a kevésbé jót is. Azt is kell látni, amikor valami jól történik, de nyilván, hogy az a hangosabb, ami kellemetlenséget okozhat a rendszerben. Tehát az előző periódusban, pontosabban 4 évvel ezelőtt, amikor önök nevesítették az új alelnököt, korábbi alelnököt, akkor 2 témát megfogalmazott. Az egyik a digitalizáció, akkor valahogy úgy fogalmazott az önkormányzat vezetése, hogy szeretnék, hogy 4 év múlva, vagy belátható időn belül mondjuk bármilyen jellegű ügyintézést online módszerrel lehessen megoldani. Sikerült ezt? Illetve ugyancsak akkor volt egy ilyen kijelentés, hogy kerékpár úthálózat létrehozása a megyében, és akár ilyen zarándokutak létrehozása, hogy ez hol tart. És a harmadik kérdésem, hogy mi a prioritása a megyei önkormányzatnak ebben a felállásban a következő 4 évre, hogy 4 év múlva tudjam számon kérni. Köszönjük szépen. Tehát egyrészt a digitalizáció az egy olyan kérdés, amelyik egy ilyen, látom, hogy ez Romániában a permanens forradalomhoz hasonlít. Egy része tőlünk függ, és egy másik része nem tőlünk függ. Összességében elmerem mondani azt, hogy 5 évenként, de hogyha nagyon tágan veszem, akkor 10 évenként megduplázódik Romániában a papírhalmaz. Tehát a digitalizációt Bukarestben úgy irányítják, hogy mégis a fizikai bürokrácia, a papír az duplázódik. És nem azért, mert mi így szeretnénk, hanem azért, mert így kérik tőlünk. Mondok egy példát, tehát van olyan online ügyintézés Bukarest és a helyi vagy megyei önkormányzatok között, hogy átküldik e-mailen, és azzal a kéréssel, hogy ezt nyomtassuk ki, írjuk alá kék színű golyóstollal, szkenneljük be, és küldjük vissza e-mailen. Tehát Bukarestben ezt körülbelül így értelmezik a digitális ügyintézést, ami gyakorlatilag megnöveli a munkát és a papírhalmazt. Mindezzel együtt az, ami tőlünk függ, abban például előre léptünk, 100%-ban sikerült digitalizálni az urbanisztikai osztályhoz tartozó teljes archívumot. Tehát ma már percek alatt elő tudjuk keresni az 1972-ben épült tömbház alaprajzát bármelyik utcában, vagy az akkor kiadott, vagy bármikor kiadott urbanisztikai bizonylatok, vagy építkezési engedélyek másolatait. Tehát ez is egy olyan kérdés, amelyre napi rendszerességgel szüksége van az embereknek, és Jakab Varna korábbi alelnök munkájának köszönhetően ez ma már percek alatt elérhető. Nem tudják elképzelni, raktárnyi, nem egy, hanem több raktárnyi archívum van ebben a kérdésben. Arról nem is beszélve, hogy a volt rendszerből átvett archívumot is mi menedzseljük, beleértve minden közintézmény összes építkezési dokumentációjára gondoltam. Tehát ilyen szempontból vannak olyan dolgok a digitalizáció kérdésében, amit nem tőlünk függ, és vannak, amit tőlünk függ. Ami tőlünk függ, abban a kérdésben nagyon nagy előrelépés volt. Nem tudott és nem is tud egyelőre 100%-os online ügyintézés lenni, egészen biztos vagyok benne, mert egészen másképpen értelmezik a jogszabályokat Bukarestben, mint mi. 4 évvel ezelőtt Cseke Attila még szenátor volt, még a minisztersége előtt elfogadott a parlament egy olyan törvényt, hogy nem kötelező a bélyegző, a pecsét. Ehhez képest az a minisztérium, amelyet Cseke Attila vezetett,
nem csak most, hanem amíg miniszter volt, addig is folyamatosan kérte tőlünk a lepecsételt papírt. Nekünk vannak olyan dokumentációk, amit azért utasítottak vissza első lépésben, mert nem volt lepecsételve, holott ott volt a miniszter, és ott volt a törvény a kezében, amit lobogtatott, hogy elfogadta a parlament. Sokat javult a rendszer, vagy sokat tisztult a rendszer, de nyilván, hogy ez nem lett ettől még a romániai ügyintézés vegytiszta. A bicikli hálózatok kérdésében van visszautasított pályázat, amit letettünk, és van olyan pályázat, ami előre fog haladni ebben az ügyben. És a prioritások következő 4 évben? Ja, a prioritások a következő 4 évben, tehát nyilván, hogy túl vagyunk egy olyan időszakon, amikor sok pályázatot vagy befejeztünk, vagy már megnyertünk. Ezek kivitelezése, befejezése van folyamatban, és van olyan, amit előkészítettünk. Egyet mondok ezek közül, ami nyertes és halad a saját útján. Ez a 114-es megyei út teljes körű felújítása, Kézi-Szentélek, Polyán, Bélafalva, Kurtapatak, Eszternek, Csomortán, Kézdi-Almás, Lemhény közötti 19 km-es megyei út szakasz. A megyei utak kérdésében ez egy Európai Uniós pénz, a központi fejlesztési régióban az az egyesség született a 6 megye vezetőségek között, hogy minden megye egyenlő mértékben, nem egyenlő arányban, hanem egyenlő mértékben részesedik a megyei utakat felújítására fordítható pénzösszegből. Tehát attól függetlenül, hogy milyen hosszú, mekkora a megyei útrendszere valamelyik megyének, mindenki egyenlő mértékben kap erre finanszírozást. Erről a pályázatról beszélek többek között. Megengedett, a pályázatban bicikliút is van befoglalva, illetve a digitalizációval kapcsolatosan, amit kérdeztél, egy teljesen újítható rendszert állítottunk fel a megyei önkormányzatnál, illetve az ügyintézés, részleges ügyintézés van az urbanisztika területén, ahol már elektronikusan tudnak letenni dokumentációkat, illetve azt mi nyilván elektronikus alá van írva, digitálisan megvannak ennek a megfelelő szabályai, és akkor nyilván el tudjuk fogadni őket, ezeket a dokumentumokat elektronikusan is. És nyilván ennek a következőkben ennek a fejlesztéséről lehet szó, újításáról, a technika halad előre. Jó, apró részlet, de ma már nem kell 6000 oldalt aláírnom reggelig, hogy letegyék a pályázatot, mert eddig az volt, hogy 4 példányból mind az összes 6000 oldalt alá kell egyenként írogatni, és még egyszer valakinek átnézni, nem maradt-e ki egy oldal, mert már jártunk így, hogy a 6000 oldalból 2 véletlenül össze volt ragadva, és akkor nem volt aláírva, és akkor elvittük Gyulafehérvárra, és akkor ott álburszemek megnézték, és akkor visszaküldték, és akkor így utaztattuk. Ez ma már nincsen. Azért ilyen szempontból haladt már. Más kérdés, felvetés, hogyha van. Hogyha nincs, akkor köszönjük szépen az érdeklődést. Kellemes délután kívánok. Köszönjük szépen.